Sziasztok, én Kornél vagyok, és ma folytatjuk a Minecraft sorozatunk nem tudom hányadik részét. Majd lehet be lesz vágva, vagy benne lesz a címbe, azt nem tudom. De már nagyon rég játszottam itt, csak nem abba a világba. Szerintem ez a világ, ez volt. Remélem, hogy ez volt, mert már mondom, rég játszottam, rég volt videó, és már a lelkiismeret foglalásom azt mondta, hogy kell videót csinálni. Mert már nagyon rég volt videó, és most van egy kis időm. És igazából ez... Ma nem tudom, mit csinálunk. Igen, ott tartottunk, hogy szörnyek vannak körülöttem. Aha. Este van, és vannak enderek. De... Na, végre. Na, akkor ugye itt ez a ház, amit építettünk. Jaj. Az ágy az nem azért volt ott, hogy kiüssem. És hol? Inventorim tele van, az nem mindig jó. Jó van, akkor ezt így kicseréljük erre is. Ezt ide letesszük, mondom letesszük. Így. Nem, így is jó. Köszönöm, folytassuk a házat. Kéne csinálni kemencét. Mennyi vasam van? Még 3. Kéne csinálni egy kemencét. Egy crafting table, de hol van az, ahol én egyszer lementem bányászni? Az az út. Oda kéne menni. Az van. Mondom, olyan régen játszottam. Már azt sem tudom, hogy hol van. Cuccaim, mindegy, craftolunk egy crafting table. Akkor ide bemegyünk. Nem baj, hogyha van 2 igazából a dolgokban. Csinálunk egy craftingot. Így. Szóval olyan kevés helyem van. Hát jó, cobblestone-on van elég. Úgyhogy azt kell csinálni, hogy kell egy ilyen kell. Csinálhatunk egy távörtizet is. Nem tudom pont ezt miért ma, de ide pont jó, este jó világításnak is, lehet rajta sütni. De hogyha ezt megcsináltuk, akkor én viszont azt fogom csinálni, csinálok egy kéményt. Aha, akkor értem, kőből lesz a kémény. De ezt majd lehet, hogy ezt majd még valószínűleg nem lehet, szinte biztos, hogy kell majd még folytatni ezt a kéményt, mert ez a ház, ezt én nem egy szintesnek terveztem, hanem 2-3 szintesnek. Úgyhogy azt fogjuk itt csinálni, hogy építünk kőből egy kéményt.
Betesszük a következő. Jaj, fél. Ugye, kedves Minecraftunk a félblokkot egy blokknak érzékeli, és akkor ilyen lebegő köveket tudunk csinálni, de ezt orvosolom mindjárt, szóval nincs gond. Így. Jó. Ezt itt hagyjuk, mert még lesz fent építkezés. Na, kell csinálni fél blokkot. Mondjuk 6 darab olyat. Tizenkettő, annyi elég lesz, az fix. Ja, tényleg fafél blokkkel. Mindegy, nem gond, akkor csinálunk fafél blokkot. Nem áll semmiből. Vagy még volt is nálam? Még volt is nálam, mindegy, nem baj. Szóval mindegy, csinálunk egy olyan inventory szelektálást. Úgy nézem, hogy na. Nem tudom, hova süllyeszem most az utcaimat, ezért csak csinálok egy lyukat ide. Egy ilyen mély lyukat. És akkor mi nem kell, azt kell nézni, mi nem kell. Nem kell nekünk ez. Nem kell nekünk ez sem. Nem kell nekünk 10 céklamagyk. Nem kell nekünk egy toll. Nem kell nekünk gránit. Nem kell nekünk 5 tölcsfaféllap. Nem kell nekünk 4 hőféllap. A többi maradhat. Egy nyereg nem kell, elég egy, nem kell 2. Na és akkor szépen betemetjük fel. Kereskedjünk. Jó, akkor velem nem fogok, ezt már tudom. Nem néz ki túl jól. Szia! Ne haragudjon senki azért. De ez élet. Mert mindenki tudja. Kell burgonya. Szépen kisütjük őket is. És ez amúgy imádom, hogy így rá tudod tenni, és megsül, az nagyon jól néz ki, és hasznos is, mert egy ilyet craftolsz, és nem kell sütőt, mert igaz, hogy egyszerre kevesebbet tud, de örökké ég, amíg ki nem ütöd, vagy el nem oltad. És mi?
Van két sült krumpli. Igen. És akkor még ezt a... Hol van a baltám? És akkor még a baltát kicseréljük így. Most rengeteg kaján van, csak kisütöttem őket. Lehet, hogy el kéne menni vándorolni, de én ezt azért nem szeretnék most. Mert mi van, ha nem találok vissza? Ez a bajom most. Szóval inkább csinálok egy újabb bányát. És elmenjünk bányászni egy jót. Csak nem minden hasonló legyen, mert én azt utálom. Jó, akkor... Akkor átvettünk erre, de először megyünk fát vágni. Az jutott eszembe, hogy el kéne menni, egy fát ki kéne vágni. Vagyis elég ennyi. Nem tudom, hogy lesz most este, vagy mikor lesz most este. Azért az most meg lesz spawnoljanak szörnyek, mert nekem nem kellenek szörnyek. Jó, csinálunk botot, csinálunk egy vascságit. És akkor ezt a vascságit ide tesszük az helyére. Jól van. Akkor itt megint elkezdünk ásni. Én nem mindig szoktam craftolni ásót, az az igazság, hanem valamikor kézzel szoktam kötni általában. Mert minek craftolni ásót? Igaz, nagyon jó tud lenni, de én ezt ki szoktam felejteni, én ezt nem szoktam craftolni. Miért hallottam denevért? Ilyen PC bánya nem mondom, hogy rossz lenne. De az sem olyan jó lenne. Bocsánat. De ez muszáj volt. Szereztünk vasat, ez nagyon jó. Mert a vas, az sosem árthat nekünk Minecraft-os. Ezzel a Minecraft fajtával annyi a gondom, hogy olyan hangok vannak, amitől befosik az ember. Szó szerint befosik az ember. Báránk most kicseréljük, és visszatöltjük. És ezt kinyitjuk. És pont bele is tört, szóval.
azt, hogyha meghalunk, akkor a vége. Szóval inkább ásunk erre, és én nem szeretnék arra. Majd lehet lemegyünk, csak nem most. Ezt remélem megbocsát ezért mindenki. Ha nem, akkor bocsánat, de nem szeretnék arra menni. Találtunk szenat. Kiszedjük, kapunk egy XP-t, 2, mindenre jó a szén. Vagy legalábbis sütni nem árthat. Azt akarja az utána, hogy menjek le, de nem fogok menni. És pont beleütközök. Na mindegy, akkor menjünk inkább fel. Szereztünk pár vasat. Meg szert. Na nézzük akkor. Hát ide betesszük, mondjuk nem ezt még egyből, hanem inkább betesszük ezt tüzelő anyagnak, és betesszük mellé a vasokat. Így jó is lesz. És megéheztünk. Úgyhogy eszünk kenyeret. Szerintem ez a rész ennyi volt. Én Kornél voltam. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Ezt nem mindig szoktam kérni, de most kérem, mert hát jó lesne a támogatás, meg sokat kommenteljetek. Imádom olvasni a kommenteket, imádom. Én Kornél voltam. Sziasztok!